Shenzhen, Shanghai. Sok szeretettel, némi jetlaggel és rettentő lelkesedéssel köszöntök mindenkit. Ismét egy kínai tematikájú videó, mert jártunk a Véger gyárába, ami igazából a Véger csak egy brand, de a cég neve az, hogy Utópia. És hát ugye több cégnél voltunk Kínában, mint ahány nap volt, tehát nem lehetett mindent feldolgozni még a helyszínen, szóval egy csomó témát hazahoztam. Az egyik ilyen pedig ugye a Véger. Na most ugye itt az a sztori, hogy találkoztam velük még az IFA-n Berlinbe, akkor először, akkor ismerkedtem meg hát ugye a médiáért felelős illetőkkel, valamint nem tudom, a cégnek a vezetőjével, Adamsszel, illetve Junával, aki meg ugye a PR dolgokat intézi, és akkor ott Berlinben nagyon győzködött engem, hogy csinálják majd videót az ő cuccaikról, és ez milyen jó lesz. Én meg mondtam neki, hogy hát ezt megcsinálja a Tamás Zsolt, megcsinálja a Tech2 Laci, engem inkább az érdekelne, hogy megnézzem a gyárukat, mert hogy ugye megyek Kínába, és akkor ott megbeszéltük, hogy jó, akkor szóljak, ha ott vagyok, illetve hát előre leegyeztettük, hogy mikor, és akkor csinálnak egy ilyen tárlatvezetést. Na most ez egy egész délelőttes program volt, 9-kor kezdtük. Először elmentem az irodájukba, ez ugye a Shenzhenben van, és hát én nem tudom, hogy így amikor látsz egy terméket, meg van egy neve, akkor nagyjából betippeled, hogy ez mekkora cég lehet, de kiderült, hogy a Véger mögött levő Utópia az egy tök nagy cég, ami azt jelenti, hogy van egy marha nagy irodájuk, ahol ugye hát főleg sales, marketing, design és ilyen emberek üldögélnek, és akkor rögtön körbevezettek engem, és ezen a ponton kiderült, hogy ők ugye egy másik gyártót is képviselnek, vagy egy másik brandet is csinálnak, ennek az a neve, hogy Charmast. A Charmast az inkább ilyen fiatalosabb, főleg egyébként a Amazonon keresztül van értékesítve, a Véger brandet pedig egy fokkal elegánsabbra veszik, tehát hogy két brand név alatt is gyártanak külső aksikat, plusz, és ezt majd ugye a gyárban láttam ténylegesen, ők egyébként ODM meg OEM gyártók is, tehát megrendelésre is gyártanak más márkanév alatt rengeteg dolgot. Bevittek egyébként a raktárba, mondták, hogy ne videózzak, mert rá van írva a dobozokra, hogy melyik cégnek csinálták az akkumulátort. Hát én azok közül egyet sem ismertem, valószínűleg ti se ismertetek volna, szóval szerintem tök mindegy volt, de hát ragaszkodtak ehhez, szóval maradjunk ennyibe. Na, de hát ugye az irodában körbenéztünk, és hát ugye két érdekes dolog volt a Shenzheni központban számomra. Az egyik az, hogy egyrészt ott volt a designer csapat, tehát akik a külső aksikat tervezik. De most ezt ne úgy képzeljétek el, hogy magát az akkumulátor cellát tervezik, mert az egy másik telephely, hanem úgy képzeljétek el, hogy ők alkotják ugye azt meg, hogy fognak kinézni ezek a külső aksik, milyen színű, milyen anyagot használnak, mekkora, milyen a formája, tehát ténylegesen dizájnt csinálnak, és akkor ott hát próbáltam belőlük kihúzni, hogy mi alapján dől el, hogy milyen paraméterekből tesznek össze egy akkumulátort, és mindegyikre az volt a válasz, hogy hát piackutatás, tehát hogy ők megnézik, hogy melyik cég, melyik piacon, melyik vásárlóközönség, milyen típusú külső aksikat részesít előnybe, milyen színek a menők, adott esetben milyen anyagot érdemes használni, és akkor mutogattak is ilyen színskálát, hogy ezekből szoktak válogatni, szóval, hogy ott ezeket meg lehetett nézni, illetve azt is megmutatták, hogy hogyan tervezik, tehát, hogy ott forgatták nekem ott össze-vissza ezeket a cuccokat, ilyen 3D-s CAD programokkal, és abból látszott, hogy ők is ugyanolyan aprólékosan tervezik meg az összes komponenst, mint ahogy azt láttuk az Irfannál, vagy az Ulefonnál, vagy az összes többi cégnél. Lehet, hogy ugyanazt az szoftvert is használják hozzá. A másik rész, ami érdekes volt, van egy belsős laborjuk, ami egy kicsi labor, és alapvetően tesztelést végeznek. Ott nem dolgoznak sokan, viszont nekik ugye az elsődleges feladatuk az, hogy ők minőség ellenőriznek utólag. Ami főleg azt jelenti, hogy amikor a gyárból néha kivesznek a gyártásból termékeket, és azokat külön behozzák ide a központba, és akkor ott nézegetik, hogy mennyire működnek jól. Van mindenféle szerkentyűjük, amivel kiméregetik a feszültséget, meg az áramerősséget, tudják tesztelni főleg a belső komponenseket, de ott kevesen dolgoznak, mert ők tényleg csak egy ilyen másodlagos tesztelési banda, mert az elsődleges a gyárban van. És akkor ezen a ponton mondta a Juna, aki ugye engem végigkísérgetett, meg volt még egy lány, aki szintén velünk jött, hogy itt az idő, hogy kimenjünk a gyárba. És akkor gondoltam, hogy rendelnek egy Didit, beülünk, azt kimegyünk, de nem, a főnök kocsiával mentünk, az Adamsnek az autójával, amit a Juna vezetett, aki egyébként 20 pár éves csaj. Volt bennem némi aggály, hogy ez vajon nem lesz ez egy kicsit ijesztő,
De hát a Juna 100-szor jobb sofőr, mint a Sofia az Irfanos csapatból. De akkor azt még nem tudtam, mert ugye ez előbb történt, mint az Irfanos kirándulás. Szóval kicsit ilyen voltak aggályom, beültem az autóba, de teljesen ügyes volt a lány. És elég sokat autóztunk, tehát hogy ki kellett menjünk majdnem Dongguan széléig. Ugye a Shenzheni reptértől délre van az ő székházuk, és a Shenzheni reptértől jóval északra van a gyár, ami már majdnem Dongguan, de azért nem, és akkor oda kivittek, és az nem csak, hogy egy gyár, hanem, illetve csak egy gyár, de hogy ez nem egy ilyen bérelt valami, hanem ez egy full saját tulajdon, az összes alkalmazott a Utopia Kft. Alkalmazottja, ami nem Kft., nem tudom, hogy hívják, de az Utopia nevű cég alkalmazottja, és az övék az étterem is, tehát a kantin, amiről kiderült, hogy a főnök bátyja csinálja ott a kaját, mert ő meg séf, tehát hogy vannak ilyen összefüggések, és tényleg ott mindenki véger, illetve Utopia alkalmazott, szóval az övék az egész gyár, az övék az épület, több szintes, és abban is vannak irodák, ahol más típusú munkát végeznek, főleg ugye a gyártással kapcsolatos teendőket látják el ott, és akkor ott elkezdtünk körülnézni. Az első és legfontosabb, hogy az Utopia az egy nagy cég, tehát hogy nagyon sok ember dolgozik ott, mert nem csak az van, hogy ők megvesznek innen-onnan tartozékokat, vagy komponenseket, és aztán utána beteszik egy házba is akkumulátor, hanem alapvetően az övék az a részlegés, vagy nekik van egy külön másik gyáruk, ahol konkrétan a cellákat gyártják, tehát ahol az akkumulátor modulok készülnek el, amikor azok elkészülnek, akkor ugye áthozzák ide ebbe a gyárba, és akkor itt lesz belőle külső akkumulátor. És akkor kérdeztem, hogy több dolgot is, de az egyik kérdésem az volt, hogy hát hogy van-e bányátok is, ahol a nyersanyagokat kiszedhetek hozzá, és arra nemrég jött meg a válasz, mert azt nem tudták fejből, hogy nem, tehát hogy azt ők is beszállítótól veszik, tehát azt a litiumot, meg az egyéb dolgokat, amiből az akkumulátor összeáll, de hogy több beszállítóra támaszkodnak, és hogy elég alaposan szelektálnak, hogy melyeket használják. Szóval, hogy bányájuk ugyan nincsen, de onnantól kezdve, hogy megjött a nyersanyag, odáig, hogy te a kezedbe veszed a boltban megvett vége raksidat, mindent az Utopia Kft. Csinál, vagy az Utopia csinál, és hát ez azt is jelenti, hogy elég erős a minőségbiztosításuk. Mert magában az akkumulátorgyárban is nyilván van egy minőségbiztosítás, amikor megjönnek a cellák a külső aksi gyárba, akkor is az van, hogy azokat is szúrópróbaszerűen ellenőrzik, sőt kivesznek bizonyos példányokat a szállítmányból, és beviszik egy másik laborba, ahol nagyon sok mindent csinálnak velük, így random, tehát hogy kisütik, visszatöltik nem tudom hányszor, akkor ezen kívül ugye nézik a feszültségét, áramerősségét, mindenféle műszerekkel, csinálnak aginget, tehát hogy így eljátszák, hogy így sok-sok ciklus után mi lesz vele, tehát nagyon sok módon ezt ellenőrzik, sőt, ha menet közben kiderül, hogy van hibás cella, akkor ott a helyszínen ezt meg tudják adott esetben oldani, mert megvan hozzá az eszköztáruk, tehát nem feltétlenül kell azt így kidobni, vagy visszaküldeni, vagy akármi, sőt, semmit nem dobnak, hanem mindent megpróbálnak újra felhasználni, ami hibás, hanem már magában a gyárban is van egy olyan részleg, ami a cellákat magukat meg tudja javítani, és ez nyilván nagyon praktikus nekik. Na és akkor megjönnek a cellák, és akkor elkezdődik a folyamat. Ugye az van, hogy ez ugyanolyan típusú gyár, mint amit láttunk akár az Irfannál, akár az Ulefonnál, hogy emberek ülnek egy futószalag mellett, jönnek a cuccok, amikből össze kell rakni az akkumulátort, és akkor mindenkinek van egy munkafolyamata. És van, ami ilyen egyszerűnek tűnik, mert csak matricázik, meg van olyan, ami kicsit komplexebb, amikor ugye a kábelezést kell megoldani. Ugye azt is lehetett látni, hogy függően attól, hogy mekkora kapacitású akkumulátor, attól függ, hogy hány cellát stackelnek össze, tehát mennyit tesznek bele. A cella méretek azok nagyjából láthatóan ugyanakkorák voltak, de hogyha ugye egy nagyobb kapacitású akkumulátorról van szó, akkor több cellát raknak bele, és ugye a kábelezés is egy kicsit komplexebb. Ha meg egy kis egyszerűről, akkor meg belemegy egy cell, azt el van intézve. Szóval, hogy ott látszott, hogy ez ki van itt találva, és akkor itt is az van, hogy így csavarozgatják, meg beleteszik a kábelt, és itt is az van, hogy minden munkafolyamat után van egy fickó, aki az előző munkafolyamatot visszaellenőrzi. Tehát belekerül a kábelezés, akkor a következő figura
az beledug egy Type-C-t, megnézi, hogy felveszi a töltést az akkumulátor, meg azt is megnézi, hogy lehagyja a töltést az akkumulátor, és aztán megy a következőre. Akkor az ugye ott mondjuk beleteszi nem tudom, az olyan dolgokat, amik mondjuk a LED kijelző, és akkor a következő ember kipróbálja, hogy ez működik-e. Tehát, hogy egy csomó minden így már a gyártás során így vissza van ellenőrizve, hogy a végeredmény tényleg olyan legyen, amit aztán utána be lehet csomagolni, és el lehet vinni az ügyfélnek. De végigmegy a folyamat, és utána az van, hogy amikor elkészül a konkrét doboz, amiben benne van az akkumulátor, akkor az nem megy rögtön a dobozba, abba a dobozba, amiben ugye kiszállítják, hanem van egy szoba, ahol ülnek ezek az akkumulátorok egymás mellett, mint a Matrixba az emberek, és az az aging szoba, tehát minden egyes akkumulátoron végigfut egy aging processz, ami azt jelenti, hogy ott lemerítik, visszatöltik sokszor, és ugye van egy gép, ami nézi, hogy melyik hogyan működik, tehát hogy van egy ilyen központi egység, ami ott azt is nézi, hogy melyik hogyan áll ebből a szempontból, és amelyik hibás, az ugye kikerül az agingből, nem megy be a végleges termékdobozba, hanem visszakerül nem is a gyártásban, hanem ugye a belső laborból megnézik, hogy mi a problémája, hogy az összeszerelési hiba volt-e, vagy maga a cella rossz, amit kaptak a saját akkumulátorgyárukból, tehát hogy ezeket itt mind viszont ellenőrzik. Szóval nagyon kényesek arra, hogy tényleg csak olyan külső aksi menjen ki, amelyik ugye hát megfelel az elvárásoknak. És akkor én azt gondoltam, hogy jó, hát ez így jó pofa, nekik van akkumulátorgyáruk, meg van összeszerelőüzemük, de hát nyilván rendelgetik innen-onnan különböző egyéb alkatrészeket, például a tokozást, de ezen a ponton, amikor ez bennem fölmerült, akkor így levittek egy hátsó részre, szerintem az a legrosszabb munkahely lehet, mert hogy így kicsit külön is van a gyártól, ahol présgépek vannak, amik ezeket a műanyag tokokat gyártják. Tehát, hogy saját maguk állítják elő azt is, hogy mibe teszik bele a cellákat. Tehát maga a burkolat is, az is saját gyártmány, és aztán van egy olyan helység, ahol meg minden burkolatra egy lézergravírozó cég a feladatokat rányomja, és akkor kérdeztem is, hogy mikor álltatok át arra, hogy a 3 darab C betű is rá legyen, ami a kínai belső repülőjáratokon való megfeleltetésnek az áloga, és mondták, hogy hát nyilván az is egy certifikációt meg kell szerezni, és amint megszerezték, már ugye rá tudták lézernyomtatni ezekre a burkolatokra a 3 darab C-t is, tehát az ő akkumulátoraik egy ideje már kompatibilisek azzal, hogy te fel tud vinni kínai domestic, tehát belföldi járatokon is, mert ugye van most egy olyan szabály Kínában júniustól, hogyha ez nincs rajta az a 3 darab C betű, akkor az aksit az dobhatod ki a francba, mert nem lehet felvinni fedélzetre. Ezzel egyébként a Virág Dani megszívta, mert őnála volt egy Bezos akkumulátor, ami hát már nincs nála, mert a Shanghai-Shenzhen repülőjáratán ezt kiszedették vele, és ott kellett hagyja Shanghaiba. Na, de hogy egy kicsit még visszatérjek a tesztelési folyamathoz, ugye az van, hogy a belsős laborban azért van egy csomó ilyen gyötrő dolog. Az egyik ilyen, hogy mit tudom én, sós páratartalmat szimulálnak, vagy sós levegőt, meg mi történik, ha alkoholba teszik az eszközt. Van egy gép, ami a kábeleket lógatja nem tudom hány kilóval sok-sok ideig, hogy azok mennyire szakadásmentesek, hogy mennyire bírják ezt a fajta terhelést. Szóval hogy ott is nagyon sok mindent csinálnak. És akkor ott volt egy hölgy, akivel lehetett beszélgetni így a dolognak a műszaki dolgairól, vagy a kémiai dolgairól, és kérdeztem, hogy hát értem, hogy ez mind lítium-ion, de hogy nincs esetleg terven, hogy váltanak akár szilíciumkarbonra, akár pedig szilárdtest akkumulátorra, és mondta, hogy próbált elmagyarázni kínaiul, mert ő nem beszélt angolul, és nekem meg próbált fordítani a Juna, de hát túl sok volt a szakkifejezés, hogy mi a helyzet, de ott az jött le, hogy a lítium-ion ők azzal foglalkoznak. De utólag voltak annyira kedvesek, hogy ezekre a kérdéseimre kaptam egy nagyon részletes választ, és ebből az jött ki, hogy folyamatosan próbálnak fejleszteni ebbe az irányba, de jelenleg a szilárdtest aksik nem elég jók. Tehát egyrészt sokszor annyiba kerül legyártani, mint a normált, másrészt pedig sokkal kevésbé stabilak, ami azt jelenti, hogy könnyebben degradálódik, könnyebb a meghibásodási arány, könnyebben romolhat el. A szilícium-karbonra meg azt mondták, hogy hát igazából egy külső aksinál nem annyira lényeges ez a fajta paraméter, de természetesen azon is, tehát folyamatosan vizsgálják azt, hogy mikor lehet esetleg ilyen típusú termékeket is gyártani. Szóval, hogy nem ismeretlen dolgokat mondtam én ott nekik, nyilván nem, óriási nagy cég az Utópia, hogyha azt nézem, hogy mennyi mindent csinálnak, és tényleg szinte 100%-ban saját kézben van a külső akkumulátorok gyártása. Szóval, hogy meg vagyok róla győződve, hogy ha eljön a pillanat, hogy át lehet állni biztonsággal és hatékonyan akár szilíciumkarbonra, akár szilárdtest akkumulátorokra, akkor az elsők között lesznek, akik ezt meglépik. Szóval megnéztünk mindent, és
Még a fotolaborba is bementünk, ahol a termékeket fotózzák ahhoz, hogy kitegyék a webre. Ez egy elég káoszos szoba volt, de hát nyilván azon, hogy egy ekkora akkumulátornak a fotózásához nem kell egy óriási stúdió. Szóval, hogy tényleg minden házon belül van, ez nekem egy tök nagy meglepetés volt. Tényleg az van, hogy amikor ilyen kiállításokra megyünk, és látunk különböző cég neveket, vagy brandeket, vagy márkákat, amiket eddig nem ismertünk, vagy csak így félig, és elkezdünk velük beszélgetni, de akkor ott azon a ponton nem derül ki, hogy egyébként a háttérben ez mennyire komoly banda, és mennyire csak az van, hogy valamit összeszerelnek, amit a piacról innen összevásárolnak. És nekem a Véger, illetve hát ugye az Utópia, az egy kifejezett meglepetés volt, mert én nem számítottam arra, hogy ez egy ennyire komplex, és mindent ennyire egy kézben tartó banda, de mindenképpen hogy mondjam, tehát, hogy így a bizalmam alapvetően növekedett a Véger termékek irányába, mert tényleg azt láttam, hogy ebből a szempontból viszont nagyon alaposak, és hogy miután minden egy kézben van, ez valószínűleg az a minőség szempontjából is jó, hiszen saját maguk tudják meghatározni, hogy mekkora cellához mekkora burkolat kell, ott milyen hűtést kell beletenni, mennyi helyet kell hagyni a cellák között, hogyan kell kábelezni. Szóval az látszik, hogy ott mindent tényleg ők tervezik meg, ők rendelik meg, ők gyártják le, ők szerelik össze, tehát hogy az egész folyamatot kézben tartják, és ez az azt is jelenti általában, hogy az ilyen dolgok általában vagy hatékonyabbak, vagy jobban működnek, vagy megbízhatóbban működnek. Az van, hogy egyébként, hogyha megnézed a Véger termékeket, van nekik egy csomó, akkor azt lehet látni, hogy folyamatosan gondolkodnak azon, hogy hogyan lehetne jobbá tenni egy külső akkumulátort. És nyilván az van, hogy mit vársz egy külső aksitól. Tehát azt várod, hogy legyen valamekkora kapacitása, legyen valamekkora töltési sebessége, és kinézzen valahogy. Tehát körülbelül ezek az alap elvárások. De nyilván az van, hogy külső aksi és külső aksi között is marha nagy különbségek vannak. Ugye nyilván egyrészt van minőségbeli különbség, ténylegesen tudja elhozni azt a kapacitást, azt a feszültséget, azt az áramerősséget, ami rá van írva, mennyi ideig tart, mennyi idő, amíg elkezd ténylegesen degradálódni, milyen a töltési sebesség, milyen szabványokat támogat. Tehát ezek olyan paraméterek, amiket egyrészt meg lehet nézni a specifikációba, másrészt pedig kiderül így használat közben, hogy ez tudja ezeket hozni. De ami ennél nekem érdekesebb, hogy mi az, ami plusz, amit bele lehet tenni egy ilyen cuccba, és láthatóan ezen marha sokat gondolkodnak. Ugye az, hogy a Qi2 szabvánnyal nekik már kompatibilis egy csomó külső aksiuk, az nem meglepetés. Egyre több és több külső akkumulátor van a piacon, ami kompatibilis Qi2-vel. Többek között mi is kaptunk egyet ajándékba a Dreamy-től, nyilván nem a Dreamy gyárt, de hogy nekünk is van most már a Daninak is, mert nekünk is egy ilyen pici Qi2-es akkumulátorunk, tök szeretjük, 3C rajta van. De hogy ők mondjuk most pont azt találták ki, hogy AirTag-et tesznek a külső aksiba, ami azt jelenti, hogy hát ha elhagyod, akkor ugye az Apple Find My-jal meg tudod keresni, hogy hol lehet a külső akkumulátorod. Nekem ezzel kapcsolatban hogy vannak ilyen kérdéseim, hogy fontos-e annyira nekem egy külső akkumulátor, hogy többet fizessek azért, hogy legyen benne AirTag, de hát nyilván majd a piac visszaigazolja nekik, hogy ez mennyire egy fontos feature, de minden esetre láthatóan valami ötletük volt, azt belerakták egy termékbe, és megnézik, és szondázzák a piacot, hogy ez mennyire oké. Szóval, hogy ez egy, nem tudom, tehát, hogy a külső aksi egy unalmas termék lenne, de most, hogy voltam ugye a központban, ahol a dizájnt csinálják, meg voltam a gyárba, meg láttam a fröccsöntőüzemet, meg az egész tesztelési procedúrát, hirtelen azt kezdtem el érezni, hogy ez nem is annyira egyszerű, mint ahogy azt gondoltam, hanem hogy egy komplex folyamat, és rengeteg komponenstől, és odafigyeléstől, és hozzávalótól, és tervezéstől, és gondolkodástól függ, hogy aztán a végeredmény, amit piacra adnak, az milyen lesz. Na most, amit még szeretnék ezzel kapcsolatban elmondani, mert a lelkemre kötötték, hogy ugye én Véger néven ismerem ezt a bandát. Olyan néven voltak kint a kiállításon, én is úgy kommunikáltam velük, hogy én majd a Végerhez fogok menni, de ők nagyon mondták nekem, hogy azért tökre örülnének, hogy a Charmast márkát is megemlíteném, ami egyelőre Magyarországon nem feltétlenül annyira ismert, de hogy ugyanaz a cég csinálja, ugyanazokból a komponensekből, és egy kicsit másik célcsoportra lő, mert az ilyen trendy, fiatalosabb, színesebb, vidámabb, talán egy picivel olcsóbb is, és emellett a Véger brand az meg egy hangyányit prémiumabbra van paraméterezve, szóval, hogy nekem itt a lelkemre kötötték, mondjam el, úgyhogy ezúttal ezt most elmondtam. Na, és akkor még egy dolgot szerettem volna itt kicsit beavatni benneteket ebbe a dologba, hogy nagyon sokat beszéltünk a biztonságról, mert ugye a külső akkumulátorok kapcsán ez azért elő szokott jönni.
Ráadásul nem véletlenül van az, hogy mind az európai légi szabályok, mind pedig a kínaiak hát jelentősen korlátozzák így a fedélzeten használható külső akkumulátorokat. Ugye jellemzően azon, hogy a kínai légitársaságok megengedik, hogy felvidd a fedélzetre az aksit, de nem használhatod, tehát hogy tilos tölteni. Mondjuk nem tudom, hogy derül ki a táskádba csinálod, de mindegy, ha viszont baj van vele, akkor nyilván elővesznek. És az európai légitársaságunknál is van olyan, ahol meg van tiltva a külső akkumulátor használata, például Vizeren. Ennek főleg az az oka, hogy ugye voltak olyan események a múltban, amikor a fedélzeten hát legalábbis füstölni, de volt, hogy kigyulladt egy külső akkumulátor, és akkor ez, hát ugye légibiztonság szempontjából ez elég kritikus, tehát hogy akkor azt mondták a légitársaság, hogy ne kockáztassunk. És ugye a végeresek azt mondták, hogy ennek elsősorban nem az az oka, hogy alapvetően olyan külső akkumulátorokat használnak az emberek, amelyek trágyák. Tehát, hogy nem az van, hogy az aksi szar, hanem az van, hogy náluk is ez nagyon-nagyon kiemelten fontos, lehet, hogy náluk inkább és máshol kevésbé, hogy olyan házban legyenek ezek az akkumulátorok, és azért nem tudnak annyira vékonyak lenni a külső akkumulátorok a megfelelő kapacitás mellett, mint amit látsz mondjuk egy telefonban. Tehát, hogy ránézel egy telefonba, azt mondod, hogy ebben 7000 mAh van, miközben ez nem is egy olyan vastag telefon, és mellette itt van a külső aksi, ezek 10.000 mAh és háromszor akkora, mint maga a telefonom. Szóval, hogy ennek nem az az oka, hogy bénák lennének, hanem az az oka, hogy nagyon fontos az, hogy nagyon védve legyen az akkumulátor, tehát a maga a cella, a külső akkumulátor házon belül, mert bármennyire is jó a cella, bármennyire is egyébként megbízható helyről származik maga az akkumulátor, ha behatás éri, leesik, valaki rálép, átmegy rajta egy autó, megszúródik valahogy, tehát bármilyen behatás éri, akkor ugye attól sem lesz rögtön baja, hanem hogyha a megrongálódott akkumulátort te töltöd vagy használod, akkor ugye ez okozhatja azt, hogy mondjuk záratos lesz, vagy valami más kémiai reakció elindul benne, aminek az eredményeképpen felmelegszik, és ugye vagy csak füstölni kezd, vagy pedig ki is gyullad. Tehát a leglényegesebb dolog, ha neked már van egy külső akkumulátorod, és ledobtad, akkor azért azt mondanám, hogy legyél óvatos. Mondjuk nem mondom azt, hogy leesik nem tudom így a kanapéról a szőnyegre, akkor baja lesz, de ha az első emeletről esik le kemény talajra, akkor lehet, hogy a belső komponensek, nem is látod a nyomát kívülről, de lehet, hogy belül ott történt valami, és akkor óvatosnak kell lenni ezzel kapcsolatban, hogy hogyan használod a továbbiakban, és erre is vannak különböző tesztek, amiket csinálnak ugye nyilván a Végernél is, az Utópiánál is, meg más gyártók is foglalkoznak vele. Ezeken át kell menni az akkumulátornak, akkor kapják meg ezeket a CCC meg CE jelöléseket. Szóval, hogy a nagyon olcsó külső akkumulátor, amit te nem tudom, ismeretlen helyről rendelsz, azért, mert kedvező áron kínál neked nagy kapacitást, abban azért benne van a veszély, hogy nem feltétlenül, nem lesz vele semmi baj nagy eséllyel, de benne van a veszély, hogyha megrongálódik, vagy behatás éri kívülről, akkor, és utána tovább használod, akkor az már problémát okozhat a jövőben. Úgyhogy ezt még mindenképp fontosnak tartottam itt elmondani, mert nekem is itt a lelkemre kötötték, és tök sokat beszéltek róla, most kaptam egy külön leírást is erről a témáról. Szóval, hogy összességében az van, hogy egy teljesen más attitűddel jöttem ki a végeresektől, főleg a gyárból. Ugye elmentünk oda a gyárba, és még a végén közösen ebédeltünk egyet, ami egy ilyen nagyon, nagyon autentikus kínai hely volt, és akkor mondta a Juna, hogy hát itt tökre köszönöm, hogy ott voltam, én is nagyon hálálkodtam neki, és akkor mondta, hogy adna nekem így ajándékba is szempölt, hogy hozzam haza és legyen róla anyag, de hát pontosan tudja, hogy nem lehet ezt repülő rendesen hazahozni, mert ugye a hátizsák, illetve a feladott podgyászban nem teheted bele, a kézipodgyászatban pedig hát limitált, hogy mennyit vihetsz el, és az se biztos, hogy egyáltalán engedik. Szóval majd valahogy ide küldik, nyilván ugye egy erre dedikált szállítmányozási megoldással, és akkor még be fogjuk tudni mutatni nektek a Véger termékeket is, azokat, amiknek az elkészítését most meg tudtam nézni a gyárban. Úgyhogy ez volt a Véger, illetve a Charmast akkumulátorgyár, ami igazából az Utópia nevű cégnek a két márkája. Remélem nem volt nagyon unalmas. Ha igen, akkor ma úgyse nézed, ha viszont azt gondolod, hogy érdekes volt, és még nem vagy valamire feliratkozva, pedig még érdekelnének hasonló dolgok, akkor nyugodtan nyom meg a körülöttem lévő gombokat, és akkor ez a probléma megoldódik. De mindenki másnak, aki már fel van iratkozva, és ezt is kibírta velem, nagyon-nagyon szépen köszönöm a kitüntetett figyelmet. Nem ez az utolsó anyag Kínából, mert még egy nagy volumenű összefoglalót is szeretnék csinálni. Sziasztok!
Shenzhen, Shanghai.